Sziasztok! A tegnapi meeting helyett egy kis rövid bejelentkezéssel jövök, amíg úton vagyok, mert van egy-két fontos dolog, amit szeretnék nektek elmondani. Ma délután szerintem még több információval jövök, és még lelkesebb leszek, mert Eden O'Hare-hez megyünk, ugye a Hotel Intercontinentalba vár minket a cégvezetés, és jön Eden, ugye Ditta, Lilla és Gergő is jönnek velem, meg a tágabb jutcacsapatból még jönnek jó néhányan. Zsani például Németországból hazajön, úgyhogy tök jó. Majd jövök az információkkal. Tegnap nem volt meeting. Ennek az az oka, hogy ketten írtak rám napközben, hogy lesz-e meeting, és a többiek nem. És akkor úgy voltam vele, hogy azon a két emberen kívül, akikkel egyébként beszéltem 48 órán belül, azon a két emberen kívül valószínű még egy ember lenne, vagy kettő, és így nem akartam meetinget csinálni, mert nem nagyon érzem értelmét annak, hogy beszélgetés helyett inkább frontális motivációt tartsak, mert vagy éppen technikai dolgokat, mert annyi motiváció van, és annyi pozitív változás van a cég részéről, annyi inger ér minket, ha jó oldalakat nézünk a Facebookon, és ott van a csodacsapatban, ott vannak az infók, én is hozom ide, akkor is, hogyha nincsen feltétlen visszacsatolás a chatből, de hozzuk az információkat, hogy teljesen felesleges még egy pluszt adni, mert aki aktívan dolgozni akar, meg csinálja az alapmunkát, azzal úgyis beszélünk, és az úgyis kapcsolatban van folyamatosan velem, meg a szponzorával. Úgyhogy ezért nem akartam meetinget csinálni. Meg ez az oka egy kicsit annak is, hogy az az ember, aki most indul itt újonnan nekem, nincs még itt a csoportban, és gondolkodtam, hogy betegyem, vagy ne tegyem, és arra jutottam, hogy egyelőre nem teszem, mert inkább motiválódjon tőlem, meg motiválódjon a tágabb csoportból, meg a Facebook csoportokból, mert itt nem biztos, hogy elég inspirációt kap, amivel nincsen baj, mert nyilván jó néhányan leültek a nyáron, vagy éppen úgy érzik, hogy a körülményeik elmosták őket egy kicsit, vagy a harmadik opció az, hogy úgy vannak vele, hogy rendben van nagyjából az életem, nem éri meg a plusz erőfeszítés, mert jól el vagyok így is. Erre szokta mondani Klajági, hogy a jó élet az elrontója a még jobb életnek, szóval van, aki most ebben van, de azt akartam elmondani nektek mindenképp, mert az járt a fejemben, hogy Istenem, hogyha a Covid után, amikor úgy elindult világszinten egyfajta válság, és voltak nehézségek, akkor ha valaki azt mondta volna, hogy figyeljetek, 2025-ben bevezetjük azt, hogy 10 ponttal már supervisor lehet valaki, és hozunk egy olyan touchdobozt, ami pont a felébe fog kerülni, mint a nagy touchdoboz, ami egyébként marha kedvezményes a nagy touchdobozára, de pont a feléért valaki 2 pontos lehet. Értitek ezt? 140 000 forintból, ami egyébként 1 pontnyi termékeladási áron, szinte, ha nem is egy, de másfél, hogy 2 pontos szintet elérheti, és örök életében nagykeráron tud vásárolni, akkor, ha egyszer megveszi ezt a dobozt, amiben ráadásul rohadt jó cuccok vannak. Csak ez a kettő dolog akkora változás, és olyan pozitív dolog, és akkor nem beszéltem arról, hogy most újabb országok csatlakoztak a Forever világához, Üzbegisztán, Bolívia és Mongólia, azt hittük már nincs több ország, de van, hogy itt vannak az új termékek, és még lesznek új termékek, hogy jön az új Freedom, egyébként citromos íze lesz, hogy olyan sikernapunk lesz jövő héten lesz, azt hiszem, olyan sikernapunk lesz, hogy aki erre a sikernapra nem ugrik, hogy ott a helyem, és hol ki és kivel tudok utazni, az biztos, hogy nem akar itt ettől az üzlettől a következő jó néhány hónapban semmit. Mert itt lesz Peter Butz, az európai alelnöke a cégnek, aki azért nem jön túl gyakran, és tudjuk, hogy ha jön, akkor mindig óriási dolgokat hoz. Ildikó és Gergő szupervájzorok innen a Jutca csapatból. Bízom benne, hogy
tényleg megvan mindenkinek a jegye, és senkiben nem merült fel, hogy nem lesz ott a színpad előtt, és nem ünnepli azokat az embereket, akik tettek a nyáron a céljaikért, mert ha te minősülsz, vagy amikor te minősültél, neked is jól esett, vagy neked is jól fog esni, hogy ott lesznek. Vica előadó. Klajági fogja zárni a rendezvényt. És akkor ezen kívül még a csodacsapatból Zarán Móni lesz a házigazda a férjével. 5 olyan dolog, amiből már egy is elég lenne, hogy ne legyen kérdés, hogy ott leszel a sikernapon. Mégis sokan megtalálták a kifogásukat, hogy miért nem jönnek el velünk. Ez mindig beszédes, amivel ismétlem, nincsen baj, mert tényleg nincs baj azzal, ha valaki csak fogyasztó, ha valaki csak jól érzi magát a csapatban, ha valaki csak a non-manageri meetingre jön majd el, vagy a közös főzésre. Nincs ezzel baj. Azzal van baj, hogyha ezt nem ismered be magadnak, vagy a szponzorodnak, hogyha áltatod magad, vagy ha áltatod a családodat, a szeretteidet, akik azt gondolják, hogy na hát csinálja, és semmi eredmény nincs. Mert ez nem igaz, mert közben nem csinálod. Hogy a jó életed rontja el a még jobb élet lehetőségét, hogy elment a lelkesedésed, mert hagytad, hogy győzzenek a körülményeid, és akkor még nem voltál Indiában, és nem tudod, hogy milyen a helyzet meg a minimálbér Moldáviában, vagy Moldovában, vagy nem tudod, hogy mit jelent a telített piac, mert itt Magyarországon 18 000 embernek van kártyája, és nincs egészen 1004 pontos ember. Gyerekek, miről beszélünk? A régió és Magyarország 18 000 aktív kártya van. A 18 000-ből hálózatot nincs 1000, aki épít. Szerintetek mekkora feladat van előttünk? Szerintetek az AI elterjedésének köszönhetően, a gépesítésnek köszönhetően, az energiaválságnak köszönhetően hány embernek lett kevesebb lehetősége mostanában? Hány vagy lesz kevesebb lehetősége mostanában? Szerintetek azzal, hogy kinyílt a világ, hány ember van, aki változtatni akar, aki már nem elégszik meg azzal, ami van, mert tudatosabb lett, és látja, hogy lehet másképp élni, és látja, hogy egy életünk van, és azt az egyet nem biztos, hogy másodállással, a főállása mellett másodállással akarja kitölteni, és marad egy órája a családjára, meg magára, meg marad néhány órája pihenni. És nem biztos, hogy ezt akarja már a legtöbb ember. Van, aki igen, meg van, aki úgyis el van, ha nincs pénze. De nem ez a többség. És keresnek, és várnak valamit, és nagyon kevesen vagyunk, akik ezt meg tudjuk nekik mutatni. Úgyhogy a piac újraosztás, hogy a ti életetekben ott lesz-e, az nem a körülményeiteken múlik, hanem rajtatok. És az a kérdés, hogy a 2026-os évedben mennyire lesz hiány, vagy mennyire tud teljes lenni a Forever nélkül. Lehet, hogy anélkül is teljes tud lenni. De mik azok a dolgok az életedben, akár az ingatlanod, akár a munkahelyed, akár az autód, akár a vásárlásaid, akár a gyerekeid jövője, akár a szüleid egészsége, akár a jótékonykodásod. Most csak néhány dolgot soroltam föl, de nyilván mindenkinek más a prioritás az életében, hogy ezek 100%-on, vagy legalább 80%-on tudnak-e jövőre ketyegni, vagy hiány van. Mert ha hiány van, akkor mik az alternatíváid? Mi a másik lehetőséged a Forever-ön kívül, ami anélkül, hogy beleszakadnál, anélkül, hogy sok pénzt kockáztatnál, anélkül, hogy háttérbe kellene szorítanod olyan dolgokat, amik fontosak neked, meg tudod valósítani ezeket a dolgokat az életedben. Ha van ilyen, az tök jó. Ha nincs, akkor viszont nem az a kérdés, hogy most te milyen állapotban vagy, milyenek a körülményeid, meg hogy jön ki a szádon, meg hogy nem jön ki a szádon, hanem az a kérdés, hogy tudsz és akarsz-e fókuszálni a következő 2 hónapban.
Mert ha úgy érzed, hogy a 2026-os évben kellenek a változások, és ezeket a változásokat a Forever meg tudja adni, akkor nem kérdés, hogy úgy alakítod az októberedet és a novemberedet, hogy aktívan részese leszel a csapatnak. Ha kell, én csinálok új csetet is, hogy azok legyenek ott, lehet, hogy csak 5-en, vagy 6-an, vagy 8-an, vagy 10 leszünk, de hogy azok legyenek ott, akik lelkesek, akik motiváltak, akik örülnek a változásoknak, és akik ki is akarják ezt használni, és menedzserek akarnak lenni, akik a fejükbe tették, hogy eljönnek Dubajba, akik jönni akarnak a rendezvényekre, akiknek tényleg fontos, hogy éppen ebben a chatben mi zajlik, de hogy inkább legyen 6-8 olyan ember, aki lelkes, vagy legalábbis lelkes akar lenni, és tényleg motiválódni akar, mint hogy itt legyünk sokan, akiknek a nagy része maximum leláttamozza azt, ha írok, de lehet, hogy már át sem megy a tűzfalon, mert annyira nincs itt a fókusz. Úgyhogy ennek érdekében én szeretném kérni azt tőletek, és mindenkitől, ha egy mód van rá, hogy válaszoljon arra a 2 kérdésre, hogy mi az, amit egy éven belül szeretne elérni a Foreverrel. Ha csak olcsóbb termék, ha supervisory szint, ha menedzseri szint, ha az, hogy tényleg szabad legyél, ha az, hogy legyen 200 000 rendszeresen havonta, tök mindegy mi, vagy ha semmit, akkor azt, de hogy mi az, amit te szeretnél egy éven belül itt elérni. Ez az egyik kérdés, és a másik kérdésem pedig az, hogy október-novemberre mit tervezel. Semmit, ugyanennyit, amennyit eddig csináltál, többet szeretnél, fókuszáltabban szeretnél dolgozni, rá akarsz szánni minden nap 1 órát, vagy lesz heti 10 órád, vagy mindenképpen minősülést tervezel, azt akarod, hogy aktív 4 pontos legyél, szeretnél új munkatársakat, tehát mindenképpen azt, hogy mi az, amit szeretnél csinálni október-novemberben. Kevesebbet, mint eddig, többet, mint eddig, ugyanannyit, mindegy, hogy nem az a cél, hogy licitálj, magadra licitálj, hanem az a cél, hogy csak őszintén mondd el, hogy tényleg lássam, illetve a felső vonalad lássa, vagy a szponzorod lássa, ha nem én vagyok a szponzorod, akkor a közös chatbe, hogy írj erre a 2 kérdésre választ, illetve még azt is tedd oda harmadikként, hogy tudsz eljönni a sikernapra ünnepelni velünk. Úgyhogy erre a 3 kérdésre szeretném nagyon, hogy a mai napon mindenképpen írjatok nekem privátban, vagy ha nem én vagyok a közvetlen szponzorotok, akkor egy olyan abba a chatbe, ahol az aktív szponzorotok ott van. Szóval erre a 3 kérdésre mi a cél, amit el akarsz érni változást a következő 1 évben, ha van ilyen, mi az, amit október-novemberben tenni akarsz, és hogy össze a sikernapra. És akkor, ha ez megvan, akkor annak fényében majd meglátjuk, hogy mi az, amit csináljunk ezzel a chattel, hogy információs chat maradjon, mert újra meg újra megújulunk, újra meg újra a fluktuáció teljesen természetes és teljesen normális. És én ettől nem ijedek meg, mert én szélesítek, és tudom, hogy akinek célja van, az itt marad, vagy visszatér, vagy újraindul majd, vagy csak fogyasztó lesz, de tudom, hogy 18 000 ember vásárolt az idén, akkor nagyon sok a dolog. Még itthon, belföldön is, és akkor a külföldi magyarokról nem beszéltünk, meg a régióról. Szóval én ettől nem esem kétségbe, csak szeretnék frissülést, szeretném azt, hogy azok legyenek napi szinten velem, akiknek ugyanaz a céljuk, mint nekem. Nekem az a célom, hogy én menedzser legyek az idén új pontokból. Az eddig meglévő pontokon kívül október, november, decemberben 150 pontot pluszban betegyek olyan emberekkel, akik újonnan indulnak. Úgyhogy ha valaki ezt követi, akkor menedzser lesz az idén, ugyanazt és ugyanannyit kell érte tennie, mint nekem. Ez
biztos, mert nem azon múlik, hogy ki mióta van itt, meg kinek van csapata, kinek mekkora a rutinja, ki mennyire tudja a marketing tervet, sose ezen múlik, hanem azon múlik, hogy akarom-e és hajlandó vagyok-e erre fókuszálni. Nem a beletett munka mennyiségén múlik, mert az nem lényeges, mert napi 1 órával, vagy hát lehet, hogy napi 1-jel az idén nem leszel menedzser, de 2-vel már azt tudsz lenni, ha fókuszáltan csinálod. A munka minősége lesz a kulcs, nem a beletett idő, meg nem a körülmények, de hát ezt nem kell magyaráznom, mert ezt mindenki pontosan tudja. Úgyhogy kérek szépen nagyon gyorsan, amilyen gyorsan csak tudtok visszajelzést. Jövök délután az édenes beszámolóval, illetve jövünk majd a augusztusi 4 pontosokkal, és csodálatos napot, hétvégét, gyönyörűen süt a nap, én imádom, hogy még ezt tudjuk élvezni egy kicsikét, úgyhogy használjátok és élvezzétek ki ti is, töltekezzetek, csináljátok úgy a vizualizációkat reggel vagy délután, hogy süsse a lakáson belül vagy a lakáson kívül az arcotokat a nap, és hogy töltsön el benneteket mindig jó érzés, és legyetek nagyon hálásak, mert sokkal több dolog van, amiért hálásak tudtok lenni és kell lenni, mint olyan dolog, ami miatt el kellene keseredni, vagy szomorkodni kellene. Puszillak benneteket!